Welcome to the Daily Guidance Meditation Podcast with the Realized Master. These meditation talks were recorded during intensive spiritual retreats with Master Sirio. Therefore, they might contain some specific teachings and wisdom for life to be taken into consideration. Each recording begins with a mantra to bring you into a favorable condition for the inner journey. This initial mantra is followed by a brief talk in which the process of meditation is explained to you. After the talk, keep meditating at least for 15 minutes, and if you like it, continue increasing the time by and by as you proceed. So now you are left with nothing else to do but close your eyes, relax, listen, and let meditation happen. So before the sun rises, it's so dark, we don't see anything, and we know nothing about what's around us, what's happening, and so. Mielőtt a nap felkelne, sötét van, és nem tudjuk, hogy mi lesz körül bennünket.
But when the sun rises, then we see all what's around us, in the world, in the nature, everything. De amikor a nap felkel, akkor már látni fogjuk, hogy mi vesz körbe bennünket, mi van a természetben. When the sun is not there, it's cold, it's not nice. Mikor a nap nincs fenn az égen, akkor azt mondják, ez nem szép. When the sun rises, then it becomes warm, we see everything, and we observe, we watch the beauty which prevails around us. De mikor a nap felkel, akkor minden világos lesz, és meleg, és minden kibontakozik, ami körülöttünk van. So in the same way, when the inner sun is not reason, it's never reason. We have only been in darkness. We are not aware of it because we don't know what it is, the raising of the inner sun. So we think maybe we are in a normal state, but we are in complete darkness, we don't see anything. Ha belső napunk nem kelt még fel, akkor mi is sötétségben vagyunk. Lehet, hogy nem is tudunk erről, hiszen még sosem kelt fel a belső nap. És talán azt gondoljuk, hogy ez egy normális, hétköznapi állapot, amiben vagyunk, de valójában nem, mert sötétségben vagyunk. So when by good luck, when because of decision from high above, it is decided that now this person is going to raise the inner sun, then for that person it is such an incredible experience that he hardly can tell to others. És mikor jó szerencsével odafentről úgy döntenek egy személyről, hogy felkelhet a belső napja, akkor az olyan megtapasztalás, hatalmas boldogság, hogy ezt nagyon nehéz másoknak elmondani. Because suppose people have been living in a world where there was never an outer rising sun, and they've always been in darkness. How can they figure out, imagine even, how it is like when the other sun rises? Tegyük fel, hogy az emberek egy olyan világban élnek, ahol sötétség van, és még soha nem kelt fel a külső nap, és soha nem kelt fel a nap, nem ment fel a nap az égre. Ha ők sötétben vannak, el sem tudják képzelni, hogy milyen az, amikor a nap felkel. In the same way, it is very difficult to describe to others how it is when the inner sun rises. One is spellbound, one finds it difficult to make people understand it. Ugyanígy módon nagyon nehéz elmagyarázni az embereknek azt is, hogy milyen, amikor a belső nap felkel, mert az emberek számára ezt nagyon nehéz megérteni. Consequently, one tries his best, her best, when has had this experience to convey to others, but one finds it hard, difficult. Így hát az ember, akinek a belső napja felragyogott, megpróbálja a legjobbat kihozni magából, hogy elmondja ezt, közvetítse másoknak. Because the human mind, it is made in such a way that can only understand things which have come into his field of experience, those which are not there, which never happened, cannot understand. Mert az emberi tudatnak az a természete, hogy csak olyan dolgokat képes megérteni, amit már megtapasztalt, és más dolgokat egyszerűen nem tud felfogni. So one has to find the right words, the right ways to convey this experience, to make it appealing, to make it interesting, so that at least, even if they have never tried it, experienced it, they may find it interesting. Így hát az embernek meg kell találnia a megfelelő szavakat, hogy ezt vonzóan, érdekesen közvetítse másik számára. Tehát még akkor is, hogyha a másik, akinek ezt elmondjuk, nem tapasztalt ezt meg soha, mégis tetszeni fog neki a gondolat, és vonzónak fogja találni. So, those about the spiritual awakening or the spiritual enlightenment, they have had this experience of the raising of the inner sun.
Azok, akik spirituálisan megvilágosodtak, azok a felkelő belső nap megtapasztalását kapták meg. They know, they come to understand that this is the supreme experience that human being may have while being in a physical body. És ők tudják, mivel megtapasztalták, hogy ez a legmagasabb szintű, legfőbb megtapasztalás, amit az ember megtapasztalhat, amíg ebben a fizikai testben van. So they try to convince people, to make people understand and believe that if you want to know why you've been born in this world, why you have to go through all the sufferings, through all the joys and sorrows of this life, it is because of this. This is the real purpose of it. Tehát megpróbálják elmagyarázni, megértetni az emberekkel, hogy ezért ez a célja, amiért eljöttetek ebbe a teremtésbe. Ez az életnek a célja. Try to pursue it. Try to make it your own personal experience. Tehát próbáljátok megtapasztalni, próbáljátok szert tenni a saját személyes megtapasztalásotokra erről. So, when we have these retreats, what I try to do is to create in the dear ones this interest, this longing, this yearning for awakening, for manifesting this raising of the inner sun. Hát az elvonulások alkalmával megpróbálunk olyan helyzetet teremteni a kedvesek számára, hogy eljöhessenek abba az állapotba, hogy megtapasztalják a belső nap felkeltét. Because I've seen it all over and over again, that when this sun raises even a tiny bit in the life of a person, then the life begin becoming bright, luminous, interesting, fulfilling. Oly sokszor láttam, és voltam szemtanúi annak az életben, hogyha ez a belső nap akár csak egy kicsikét is felébred valakiben, felkel valakiben, akkor onnantól kezdve az élete sokkal emelkedettebb, sugárzóbb és kiteljesítőbb lesz. And people become more and more beautiful as they do manifest this inner light within. És az emberek egyre szebbé és szebbé válnak, ahogy ezt a belső napot kinyilvánítják magukban. They become more and more balanced, they become more and more complete beings. Egyre jobban és jobban kiegyensúlyozottabb és teljesebb emberlényekké válnak. So that's what we have done these days. We're trying to become more bright, more complete, more full beings. Így hát ez az, amit próbáltunk megtenni ezekben a napokban, hogy teljesebb, kiteljesedettebb emberi lényekké váljunk. Now it's for us to try to keep this as long as possible by applying ourselves to the spiritual practice. És most a mi feladatunk, hogy megtartsuk ezt, amit megkaptunk, ameddig csak lehetséges a spirituális gyakorláson keresztül. If we stop doing the spiritual practice in the next days or weeks, then it's like somebody who stops eating. What will happen to him or to her? Hogyha az elkövetkezendő néhány napban vagy hétben abba fogjuk hagyni a spirituális gyakorlást, akkor ez olyan, mint hogyha abba hagynánk az evést. Mi történik azzal, aki abba hagyja az evést? Now the effect of a fasting, it depends very much on the metabolism of each individual. Mert persze a böjtölésnek a mechanizmusa az mindenkinek a egyéni anyagcseréjén múlik. There are some people who fast for a day and they faint. Vannak emberek, akik egy napig koplalnak és elájulnak. There are some people who fast for a number of days and they are fine. És vannak emberek, akik jó néhány napig koplalnak és jól vannak. But eventually we all die if we don't begin eating again. De végül is mindannyian meghalunk, hogyha nem eszünk újra. So in the same way, if we stop nourishing ourselves spiritually, we will die. It may take one day, it may take a week, a month, but eventually we die spiritually. Így hát, hogyha abba hagyjuk spirituális értelemben a táplálkozást, akkor spirituálisan elhalunk. Again, Egy nap, 2 nap, vagy valamennyi idő múlva, de elhalunk.
Again, all the brightness of this sun, which is reason inside of us in these days, will disappear. And we will find ourselves again in the darkness of the mind, of the crooked mind. És ennek következtében a éppen felébredő vagy felébredt felkelt belső nap fényessége, ragyogása is elhalványul, és ismét a sötétségben találjuk magunkat a kicsavarodott tudatnak a sötétségében. And we will sink more and more into our desperation. És egyre jobban és jobban az elkeseredésünkbe süllyedünk. So please, let's be wise and keep doing our spiritual practice. Tehát kérlek, legyünk bölcsek, és folytassuk a spirituális gyakorlásunkat. So, now, with the sitting we want to add something else what we already acquired. Tehát ezzel az üléssel valami olyat szeretnénk, amit már megtapasztaltunk, amire már szertettünk. We are having another spiritual meal. Tehát most egy újabb spirituális étkezést fogyasztunk el. Let us enjoy it. Do it with full awareness. Élvezzük, tegyük teljes éberséggel. Let's be fully present. Legyünk teljesen jelen. Concentrated. Koncentráltak. And let's keep our mind busy with repeating the Holy Simran. És foglaljuk le a tudatunkat a Szent Szimrán ismétlésével. We want to steadily look in the center again and again. Kitartóan a középpontba akarunk tekinteni újra és újra. And we want to keep repeating the Simran again and again. És újra ismételni akarjuk a Szimránt. And since we are such weak beings, we also humbly pray to this Supreme Being that despite ourselves, He may bless us. És mivel olyan esendő lények vagyunk, ezért emellett alázatosan imádkozunk a legfelsőbb lényhez, hogy kérjük áldjon meg bennünket.